Lecsapolom a washingtoni mocsarát. Donald Trump 2016-os kampányában többször megígérte ezt a támogatóinak, ám végül ezt nemhogy nem volt ereje megtenni, hanem valószínűleg ez a mocsár okozta a bukását 2020-ban. Most óra Donald Trump a Fehérház lakója, és itt a Kapitoliumban is ugye többsége van. Januárban ő és Elon Musk közös erővel fogtak neki az újabb lecsapolási kísérletnek, ám hogy ezúttal sikerrel jár-e, az még a jövő zenéje. A jó világ mostani részében itt az Egyesült Államokban annak járunk utána, hogy tényleg meg akarták-e pucsolni annak idején Donald Trumpot, és miként dolgozott a mély állam, vagyis a Deep State többek között az azóta már megszűnt USAID-n keresztül. Tartsanak velünk, izgalmas lesz! De ne szaladjunk ennyire előre. 2016. november 7-ét írunk, egy nappal járunk az elnökválasztás előtt. A két jelölt a volt amerikai First Lady, Bill Clinton korábbi elnök felesége, egykori külügyminiszter Hillary Clinton, és egy különc, addig csak a bulvár médiából ismert New York-i üzletember, Donald Trump. A jó világ egy korábbi részében már jártunk itt, ez ugye az ovális iroda egy replikája, tehát egy felépített, teljesen hasonló mása. Itt a Fehérháztól lényegében egy csaroknyira van ez. A turisták imádnak idejönni Donald Trump helyére, úgy tenni, mintha telefonálnának és a világ vezetőivel beszélnének. Azonban Hillary Clinton nem ide a replikába vágyott, hanem az utca másik oldalába, az eredeti Fehérházba, hiszen a férje által ő már tudta, hogy milyen a világ urának lenni. 2016-ban ez volt a cél. Azonban ez nem jött össze, mert hogy beleköpött a levesbe Donald Trump. Michael Moore filmje a 11/9 remekül foglalja össze a nyitó jelenetében, hogy milyen szinten volt elbizakodott a demokrata párt. Igazából már hónapokkal a választások előtt győztest hirdettek, és ez nem Donald Trump volt. There's not going to be a President Donald Trump. That's not going to happen. Donald Trump is not going to be President of the United States. Donald Trump will never be elected President of the United States. He's not going to be President. I'm not sure the Republican Party is going to survive. I would like to introduce to you the next President of the United States, Ms. Hillary Clinton. Thank you all, and thanks to Jay-Z and Beyonce. A tömeg pedig egy emberként skandálta, mind hiszünk a győzelmünkben. A New York Times másnap, a választás napján meg is jósolta, hogy Donald Trumpnak csak 15%-nyi esélye van a győzelemre. És volt, aki előre gratulált is az első női elnöknek. Congrats, Hillary, our first woman president. A Clinton csapat New Yorkban várta az eredményeket, és mielőtt azok megérkeztek volna, már durrantak is a pezsgők. A balliberális hírcsatornák pedig előre örültek. Ekközben pedig csak 17 sarokra a Trump kampánycsapat eredményvárójában csendes visszafogottsággal várták a beérkező híreket. Láthatóan komorabb volt a hangulat, sőt. GOP officials now fear that if Donald Trump loses by a landslide, he could take down their congressional majorities with him. Aztán 10:45 körül elkezdtek megváltozni a dolgok. Trump vitte a billegő államok közül Ohiót, Észak-Karolinát, a népes Floridát, Wisconsint és a mindig királycsináló Pennsylvániát is. Na meg még számos más államot is. Hillary Clinton partiján egyszerre csak leült a hangulat, behalt a buli. Hajnal 2-kor mindenkit hazaküldtek, Hillary pedig ki sem állt a színpadra. Ezzel együtt a másik helyszínen a tetőfokára hágott az öröm. Donald Trump lett Amerika új elnöke, és ezt sokan nem tudták neki soha megbocsátani. A bosszúhoz pedig megalkották az úgynevezett Russiagate ügyet. Na de mi is volt ez valójában? A témában egy érdekes és nagyon részletes cikket írt pár hónapja a Látószög blogon a Terrorháza Múzeum főigazgatója Schmidt Mária, akit arra kértem, hogy foglalja össze, mi történt. Tulajdonképpen az történt, hogy egy koholt ügyből, aminek az volt a lényege, hogy a Putyin segítségét vette igénybe a Trump a kampányához, megpróbáltak egy kampányeszközt faragni, amivel ellehetetlenítik az indulását, és biztosítják azt, hogy a Hillary Clinton nyer, akinek egyébként volt akkor egy ügye, és az pedig az, hogy a saját otthoni szerverére átirányította a hivatalos e-maileket és a hivatalos anyagokat, amelyek egyébként biztonsági és titkosítással voltak ellátva. Erről a botrányról akarták elterelni a figyelmet,
és ebben az Obama elnök is közrejátszott, aki pontosan tudta, hogy ez egy kormány. A Clinton család is benne volt, de benne volt a CIA vezetése, és benne volt az FBI vezetése is, és a teljes balliberális média. Ez úgy hangzik picit, mint egy puccs, nem de? Egy államcsíny kísérletnek nevezném, és úgy látom, hogy a Trump kormány is most már így kezeli, és az ő különböző olyan munkatársai, akik a meghatározó szervezetek élén állnak, akár az FBI, akár a CIA, akár pedig az igazságügyminisztériumnak az élén. Mondhatjuk azt, hogy a sajtó ebben az ügyben veszítette el az ártatlanságát, úgymond, vagy legalábbis itt lett nagyon nyilvánvaló az, hogy azért masszívan a demokraták felé húz, és minden eszköz megengedhető? Szerintem ez már előbb eldől, de itt annyira nyilvánvalóvá vált, és folytatódott egészen a Biden elnöksége alatt, a Biden kognitív képességeinek a palástolásában való közreműködésben is. Meg a Hunter Biden ügyben. A Hunter Biden ügyben, amiben megint a CIA-nak a vezetése 51 magasrangú, nyugdíjas, de aktív CIA vezető is kinyilvánította, hogy ez egy orosz dezinformációs kampány. Remélem, hogy ők katonai bíróság elé állnak. Ez egy olyan sztori, amiből akár film is készülhetne Hollywoodban. Ha látták a Kártyavár című sorozatot, amit mi is adtunk egyébként a Dunán, szóval akkor körülbelül valami olyasmit kell elképzelni. Egy különbséggel. Ez a valóság, nem a fikció. Így híven a jó világ küldetéséhez mi mást is tehettünk volna, mint fogtuk magunkat, és a helyszínen, az Amerikai Egyesült Államokban jártunk utána a dolgoknak. Első utunk San Franciscóba vezetett. A világ egyik legismertebb újságíróját kértem arra, mondja el, hogy ő mit tud a Donald Trump ellen készült puccsról. Michael Shellenberger nevéhez több oknyomozó cikk is kötődik. Többek között ő is csapata derítette fel a Twitter aktákat, azaz hogyan működött a cenzúra Donald Trump elnök ellen az újraválasztási kampányában 2020-ban. A vicc az, hogy ő saját maga bevallása szerint is demokrata szavazó volt, de a párt irányvonala annyira a woke, vagyis a szélsőségesek felé ment el, hogy nem nagyon tudta már őket támogatni. Na de maradjunk első körben a Trump elleni lejárató ügyeknél. Miként kezdődött maga ez a sztori? Basically what you saw was in 2015, alapvetően az történt, hogy 2015-ben Hillary Clinton elnökjelölti kampánystábja egy problémát azonosított. Közvéleménykutatások, fókuszcsoportok és véleménykutatások alapján. Ezek azt mutatták, hogy a közvélemény aggódik amiatt, hogy a Clinton család részben Oroszországgal való kapcsolata miatt kompromittálódott, mivel Bill Clinton Oroszországban tartott egy beszédet, és érte $500 millió kapott. Hillary Clinton pedig ezután jóváhagyta az oroszországi uránvásárlásokat. Ez nagy botrányt kavart, sőt, bekerült egy akkoriban megjelent jelentős könyvbe is. Egy szóval az amerikaiak nyilván aggódtak emiatt, hiszen minden jel arra mutatott, hogy befolyással való üzérkedésről van szó. A bizonyítékok azt mutatják, hogy erre a helyzetre válaszul a Clinton kormány kidolgozott egy stratégiát. Egyébként a stratégiát kidolgozó személy a CIA-nál dolgozott. A stratégia lényege pedig az volt, hogy ezt a kritikát a leendő republikánus jelöltre irányítsák át. Tehát ez eredetileg egy védelmi stratégia volt, amelyet aztán támadó stratégiává alakítottak, ami tulajdonképpen egészen zseniális húzás. It was a defensive strategy that they turned into an offensive strategy. It's quite brilliant actually when you think about it. Ó, na várjunk csak, ilyet már láttunk mi is. Ez a tipikus bolsevik tempó, amit te követsz el disznóságot, na pont azzal vádold meg az ellenfeled. It actually showed that Putin really... Ez valójában ugyanis azt mutatta, hogy Putyinnak nem volt kedvence, sőt, inkább arra utalnak egyes bizonyítékok, hogy éppen Hillaryt részesítette előnyben, mert ő kezelhetőbbnek és kiszámíthatóbbnak tűnt, míg Trump kiszámíthatatlannak számított, tehát nem volt semmilyen bizonyíték arra, hogy Putyin bármit is tett volna azért, hogy ténylegesen segítsen Trumpnak. Ám de a jelentésben azt állították, hogy vannak ilyen bizonyítékok. Az egész egy igen kifinomult összeesküvés volt, és ezt a szót szándékosan használom, mert illegális
és titkos, összehangolt akcióról van szó. Ez az összeesküvés definíciója azért, hogy Trumpot oroszbábnak állítsák be. És akkor elértünk a Donald Trump elleni puccshoz. Ez hihetetlen pillanat az amerikai történelemben, és ilyesmit korábban még soha nem láttunk. Az egyedüli előzménynek azt lehetne tekinteni, ha valaki úgy gondolja, ahogyan számos történész valóban hiszi, hogy a CIA ölette meg John F. Kennedy elnököt. Sőt, hadd tegyem hozzá, hogy a CIA két vezető történésze is arra a következtetésre jutott, hogy a CIA ölte meg Kennedy elnököt. De még ha ezzel nem is értene egyet valaki, az a törekvés, hogy a hírszerző és biztonsági ügynökségek eltávolítsák Trumpot a hatalomból, egészen rendkívüli pillanat az amerikai történelemben. Ilyenkor szokták azt mondani, hogy ez egy összeesküvés elmélet, alusisakot mindenkinek. Vagy mégsem? Emlékezzünk csak arra, amikor 2017-ben az egyik vezető demokrata szenátort, Chuck Schumert egy tévéműsorban arról kérdezték, hogy mit gondol Trumpról, aki kritizálta a hírszerző ügynökségeket a Russiagate összeesküvés miatt. Schumer ekkor azt mondta, sosem szabad a hírszerző közösséggel konfliktusba kerülni, mert rengeteg módjuk van, hogy visszavágjanak. Hajmeresztő kijelentés, mert ez azt jelenti, hogy létezik egy titkos, öntörvényű kormány, amely azt képzeli, hogy irányíthatja az elnök tevékenységét. Azt mutatta, hogy Trump az első ciklusa alatt valójában nem rendelkezett irányítással azok felett a szövetségi ügynökségek felett, amelyeknek a vezetésére megválasztották. Aztán 2021 és 2025 között 4 évük volt arra, hogy felmérjék, mi történt. Így hát minden, amit mondtak a mély államról, a titkos kormányról, a lázadó ügynökségekről és egyebekről, ez mind látványosan beigazolódott. Különösen a USAID körüli ügyekben. És meg is érkeztünk a lényeghez. Egy kormányzati szerv, amiről mi is sokat hallottunk itthon Magyarországon, és bizony az Egyesült Államokban is elég hírhedté vált. USAID, azaz United States Agency for International Development, vagyis az Egyesült Államok Nemzetközi Fejlesztési Ügynöksége. A szervezetet még 1961-ben alapította a már korábban szóba hozott John F. Kennedy elnök. A célja elsősorban humanitárius fejlesztési és egészségügyi segélyek osztása szerte a világban, de igazából ez már akkor is csak fedősztori volt. A cél a kezdetektől a befolyásszerzés volt. Az embereknek fontos megérteniük, hogy a USAID nem jótékonysági szervezet. Ez egy olyan intézmény, amelynek célja az amerikai külpolitika előmozdítása volt. Bizonyos értelemben tehát semmiben sem különbözik a külügyminisztériumtól, a CIA-tól vagy az amerikai külpolitika bármely más elemétől. Tehát a USAID megítélése alapvetően attól függ, hogyan látja valaki az amerikai külpolitikát. Ha valaki támogatja annak a modellnek a folytatását, amelyben az Egyesült Államok a II. Világháború óta gyakorlatilag egyfajta globális birodalmat irányít, akkor a USAID felszámolása problémát jelent. Ellenben, ha valaki inkább egyfajta átalakulást vagy átmenetet támogat egy másfajta globális kormányzási formához, akkor a USAID megszüntetését szerintem nagyon is pozitívnak kell tekinteni. Van azonban egy második dimenziója is a dolognak. A USAID rendkívül woke lett, és meglehetősen radikális baloldali irányvonalakat erőltetett. Többek között olyan kérdésekben is, mint a transzneműség, ami az Egyesült Államokban rendkívül vitatott téma. Úgy gondolom ugyanakkor, hogy a sokkal nagyobb és fontosabb probléma az, hogy a USAID külpolitikájának részeként olyan szervezeteket finanszírozott, amelyek dezinformációt terjesztettek, információs hadműveleteket folytattak és a cenzúrát támogatták. Spreading disinformation, that were running information operations, and that were advocating censorship. Ez azért elég brutálisan hangzik. Ugorjunk is hát át Washingtonba. Itt vagyunk a Pennsylvania Avenue 1300 előtt, néhány sarokra van ide a Fehérház. Ez volt a USAID székháza. Látszik még, hogy a feliratot, a cég logóját azt letakarták egy ilyen fekete kukászsákkal, illetve a betűk, a felirat betűi is ott vannak, pontosabban annak a helyei, amit ugye szépen egyesével szedtek le. Lényegében rögtön azután, hogy januárban visszavette a Fehérházat Donald Trump. Na és akkor jön egy néhány igencsak érdekes és elgondolkodtató, támogatotti projekt, amely a USAID-hez köthető, és hát majdnem vicces. Például Szerbiában érzékenyítésre $1,5 millió jutott, és ugyancsak érzékenyítés, azon belül is egyébként egy musical megírására adtak pénzt Írországban, egészen pontosan $70 000. Transznemű operát lehetett komponálni Kolumbiában $47 000, szintén a USAID támogatásával.
transznemű képregényre pedig egészen pontosan $32,000 jutott, szintén Dél-Amerikában, Peruban. Ott vannak ugye a vietnámi elektromos autós töltők esete is, és talán még az egyik legelgondolkodtatóbb az pedig az iraki Szezám utca története. A Fehérház előtt találkoztam John Stylidasszel. John igazi nagyágyú Washingtonban geopolitikai stratéga. Az Egyesült Államok Nemzetbiztonsági és Külpolitikai Kutatóintézetének vezető munkatársa, és 17 évig dolgozott diplomáciai tanácsadóként az Egyesült Államok Külügyminisztériumának. Szóval tudja, mi a dörgés. Rögtön a közepébe vágunk, és a USAID ügyről kérdeztem, no meg a mocsár lecsapolásáról. What do you think about the USAID? A USAID évtizedekkel ezelőtti indulásakor a hidegháború idején nagyon jó koncepció volt az antikommunista tevékenység elősegítésére, a szakszervezetek szerveződésének elősegítésére, ahogyan azt Lengyelországban láthattuk. A hidegháború befejezésének támogatására Európában, a demokratikus intézmények kialakulásának előmozdítására és más hasonló területeken. A hidegháború végével azonban elküldetését elvesztette. Továbbá rengeteg olyan korrupt gyakorlat és prioritás is feltárásra került, amelyek Trump elnök úr America First, Amerika mindenek előtt programjához nem illeszkednek. Úgy vélem, már régóta esedékes volt a USAID legrosszabb részeinek felszámolása, a legjobb részek megtartásával, és azok közvetlenül a külügyminiszter ellenőrzése és fennhatósága alárendelésével. Immár sokkal jobb helyzetben vagyunk, mint 6-7 hónappal ezelőtt. Na és hogy áll a mocsár lecsapolása itt Washingtonban? Erről Trump elnök urat és csapatát kellene igazából megkérdeznie. Érzéseim szerint ők úgy látják, hogy a mocsár lecsapolása, azaz a mély állami hálózat felszámolása területén még sok munka vár rájuk. Ugyanakkor épp láthatták, hogy a Nemzeti Hírszerzés igazgatója Tulsi Gabbard most fejezte be 3 tucat jelenlegi és volt tisztviselő biztonsági átvilágítását. Folytatódik azon személyek eltávolítása a végrehajtó hatalomból, akik a Trump kormányzat céljait aktívan próbálják aláásni. És úgy gondolom, hogy a kormányzat hozzáállása ebben a kérdésben egyértelmű. A Nemzeti Konzervativizmus konferencián Washingtonban tartózkodott épp az Alapjogokért Központ geopolitikai elemzője Koskovics Zoltán is, aki a USAID egyik legjobb ismerője Magyarországon. Adta magát az ötlet, és vele is a Lafayette téren a Fehérház előtt beszéltem meg egy gyors interjút. Abba gondoljunk bele, hogy a USAID-nak a költségvetése az működésének utolsó éveiben jóval meghaladta az évi $40 milliárd. 40 milliárd? 40 milliárd dolláros éves költségvetésből támogattak gender-pozitív operákat Peruban, legalábbis papíron. A valóság itt inkább az volt, hogy ezeket az összegeket olyan szervezeteknek, civil szervezeteknek, NGO-knak, sajtótermékeknek, újságíróknak, politikusoknak, pártoknak játszották át, amelyek támogatták a liberális technokrata, a woke birodalom működését Észak-Amerikában, Európában és a világ számos más pontján. Azért ez elképesztő összeg, ez a 40 milliárd dollár, és ugye ez Magyarországra is jutott, ebből legalábbis jutott Magyarországra is. Jelentős mennyiségben, igen. A USAID-nak a kárfeltárása, az elemzése az még most is tart, és szerintem még évekig el fog tartani, de megint csak majd most nyilván a politikusok, ügyészek feladata, hogy ezt vizsgálják, végül majd a történészeknek kell kimutatni, hogy egész pontosan milyen károkat okozott ez az intézmény Amerikának is egyébként, de például Európában is, vagy Közép-Ázsiának, és ez egy hosszú folyamat lesz, de itt óriási befolyásról van szó, amelyet a Trump adminisztráció felszámolt. És ugye ez nem amerikai, hanem nem ez demokrata. Sőt, nem is demokrata, én azt mondanám, hogy woke. Itt Amerikában ugye a demokrata párt képviselte ezt a woke birodalmat, ezt a liberális, posztmodern, technokrata jellegű ideológiát, amelyik nagyon meggyökeresedett itt is, de Európában is. Kicsit reménytelen projektnek tűnik ez, mert még Amerikában tényleg volt következménye, hiszen a választásokon tényleg egy valódi csere történt a Fehérházban, és valóban lehet érzékelni, hogy teljesen más szelek fújnak itt az Egyesült Államokban. Az Európai Uniót azonban olyan emberek vezetik, akiket nem választott meg senki, ezért talán nincs is annyi felelősség rajtuk. Ez mindenképpen egy nehéz kérdés, de azért azt mondjuk el, hogy itt Amerikában is nagyon sokan úgy vélték egy évtizeden keresztül, hogy ezt a munkát egész egyszerűen nem lehet elvégezni. De Európában valóban nehezebb a helyzet. De azért annyit elmondhatunk, hogy miközben itt
a hidra feje egyik fejét lecsapták, legalább annyiról megbizonyosodhattunk, hogy a hidra létezik, és van több feje is. És az európai polgárok is, hogy egy kicsit is odafigyelnek a közbeszédre, a nyilvánosságra az Egyesült Államokban, akkor látni fogják, hogy hát itt bizony 2016-ban megpróbálták elszabotálni Donald Trump elnökségét. 2020-ban nem voltak tiszták a választások. 20 és 24 között mindent megtettek annak érdekében, hogy illegitim, sőt gyakran illegális módszerekkel próbálják megakadályozni, hogy Donald Trump újra indulhasson. És látják ugyanezeket a folyamatokat teljesen párhuzamosan Európában is, ahogy választásokat semmisítenek meg, ahogy pártokat akarnak betiltani, ahogy vezető ellenzéki politikusokat tiltanak el a választási részvételtől, és nem akármilyen országokban, hát Marine Le Penről Franciaországban van szó, illetve látjuk, hogy az AfD-t Németországban akarják betiltani. És akkor nem tértünk ki arra, hogy milyen szerepet játszott a USAID például az orosz-ukrán háború kitörésében. Miként próbálták állami szervek segítségével, többek között az FBI, a CIA és a USAID ernyőszervezetei segítségével Joe Biden korábbi elnök fiának, Hunter Bidennek ügyeit eltusolni. A mainstream sajtó pedig miként hiteltelenítette a kétes ügyeit feltáró cikkeket, amiről aztán kiderült, hogy végig igazak voltak. Bevallom, amikor az előbb látott interjúkat készítettem, nem akartam hinni a fülemnek. Hogyan lehet az, hogy önjáróvá válnak szervezetek, akik a saját elnökük ellen fordulnak, ha az érdekük így kívánja? Mint láthatjuk, félelmetes dolgoknak vetett véget a tavalyi elnökválasztás az Egyesült Államokban. A USAID magyar száláról pedig igazán még nem is tudunk részleteket. Szerintem ennek is érdemes lesz majd utána néznünk. De ezt már csak egy következő Jó Világ részben tesszük meg. Addig is vigyázzanak magukra és nézzék a jó világot. Minden jót! Viszlát!